az a cím, hogy az öngyilkos merénylő dala. Egy buszra szálltunk, ők meg én, és ebből lett a baj, egy férfi plusz egy kisgyerek, s még szám szerint sokan. A felszaktérről indulunk, a jégbüfé elől, de állni látszik, s hopp egy perc, és megáll az idő. A viccelőknek máshol jár, de helyén az esze, ez üldögél, az átcsorog, én magam vagyok, nagyon csorog, akárhogy is van a dolog, költő vagyok, mit érdekel, nekem itt most ülni, állni, ölni, halni kell. Ki buszra száll, az mind vidám, ha épp van rá oka, és nem lesi, hogy kibeszorult valami hiba, egy bombapont, vagy bármi más, egy trüsszögés, egy taknyolás, egy közveszélyes látomás, vagy épp egy bátor, szép, szabad, de meg nem gondolt gondolat, és hogy mi van, ha éppen ő, enyeszlet, nyafka, szőke nő, az intifáda titkos bajnoka. A videóm majd rajta lesz, a komódon hagyom, hogy nem volt bennem semmi félsz és semmi szánalom, s hogy lehetett volna máshogy is, könnyű, fehér ruhában is, ha nincs ez a csador. Megalkotom szerelmemet, íme kész a mű. Nem mondom, hogy elegáns, hogy brilliáns, hogy párvenő, mert béke van, nem háborús, te úgysem értesz arabul, de mindegy, Isten látja, hogy fekszem a napon. Gyilkos vagyok, ne ordíts, tudom, az vagyok, hát leszarom itt, úgyis minden csuparom, hol bankállott, most kőhalom, s a hídfőnél majd felteszem, leáll a forgalom. A rudas az már messze van, és Palesztina veszve van, itt döglök, nini a placon, az arcodba fröccsen az arcom, és nézem, ahogy azok a véres, kicsike fejek, mint a labda, az elbitangolt kicsike kezek, a lábok, a belek, mint a sálak, keringenek, szállnak a magasba.